És akkor nézzük meg, hogy milyen marószerszámokkal találkozhatunk. Palástmarásnál ugye azt mondtuk, hogy a szerszámnak a hengeres külső felülete dolgozik, és vízszintes tengely körül forog a szerszám, itt ezzel a kis jelképpel láthatjuk a forgásirányt, és a megmunkált felület a szerszám forgástengelyével párhuzamos, ahogy elmondtuk, ez a palástmarás. A homlokmarás esetén a szerszám most itt függőlegesen helyezkedett el, ugye a forgás tengelye ez a tengelyvonal, ahogy forog a szerszám, úgy harapja az anyagot, forgácsolja az anyagot, és leválasztja. Ez, hogyha teljesen bemerül, akkor a fele ellenirányú marás, a másik fele egyirányú marásnak minősül. A szerszámoknak a ma már tömegi gyártásban lévő része az lapkás szerszám, és nem gyorsacélból van kialakítva, hanem keményfémlapkák vannak benne. Általában bevonatolt keményfémlapkák, fogok rá példát mutatni. Ez egy homlokmaró. A horonymarás szárasmaróval, a szárasmarót azt hívják szárasmarónak vagy újmarónak is. Itt a maró két felülettel dolgozik, hornyot készítünk el, dolgozik a homlokával és dolgozik a palástjával. A legtöbb homlokmaró, vagy azt mondhatjuk mindegyik homlokmarónak a főéle a homlokával dolgozik, a mellékéle a palástjával dolgozik. Hogyha olyan reteszhornyot kell készíteni, amelyiknek nem nyitott a vége, akkor majd arra mutatok példát, hogy az úgynevezett új maróval készítjük el, ahol bele is tud menni a maró függőlegesen, tehát homlokmarást végez csak, és utána megy vízszintesen, aztán palástmarásba csap át, hogyha zárt a retesz horony. Itt egy nyitott horonyt látunk, ugyanezt a nyitott hornyot meg lehet csinálni marótárcsán.